egyetlen pillanat volt csupán, de egész Európa életét megváltoztatta. Az emberiség még nem volt felkészülve a nukleáris energia felhasználására, egy atomkatasztrófa pedig csupán idő kérdése volt. Az emberek egy olyan gyilkossal találták szemben magukat, melyet nem láttak. A korábban ismeretlen sugárzás ugyanis színtelen, szaktalan, hangtalan és láthatatlan. A mindenen áthatoló rádióaktív sugárzás alattomosan öl, de a legkegyetlenebb és legfájdalmasabb halált okozza az embereknek. A világtörténelemben új korszak indult, amikor 1954 nyarán üzembe helyezték a világ első atomerőművét az oroszországi Obnyinszkban. Annak ellenére, hogy a magyar fizikus Szilárd Leó már 1934-ben felismerte, hogy a nukleáris láncreakció létrehozható. Elméletét csupán a második világháború idején tudta megvalósítani. Az első szabályozott önfenntartó láncreakció a Szilárd Leó által létrehozott atommágiában zajlott le 1942-ben. Felfedezését akkor háborús célokra használták fel. Létrehozták az atombombát, mely által a világ átlépett az atomkorszakba. A második világháborút lezáró 2 atombomba ledobása több százezer ember életébe került. Sokan már a támadáskor életüket vesztették. Mások a világ első nukleáris támadása után sugárfertőzésbe, vagy a sugárzás következtében kialakuló betegségekbe haltak bele. A pusztítás ellenére akkor még az atomenergia és annak pusztító ereje a tudósok számára is ismeretlen volt. A világ szuperhatalmai között azonban elindult a verseny a nukleáris energia békés felhasználási módjára. Az atomerőművekben, az atombombáktól eltérően a maghasadás során keletkezett hőt használják fel az áramtermelésre. A világ első kísérleti atomreaktora Chicago nevéhez fűződik, mely építésében Szilárd Leó szintén részt vett. Szintén az Amerikai Egyesült Államok alkotta meg kísérleti jelleggel az első elektromosságot generáló atomerőművet 1952-ben Idahoban. Az első közszolgálatba állított atomerőművet azonban egy másik szuperhatalom, az akkori Szovjetunió helyezte üzembe, mely 1954. június 27-én a világtörténelemben először megkezdte a nukleáris energián alapuló áramszolgáltatást. Ezzel pedig az emberiség elindult az első atomkatasztrófához vezető úton, ami a világ népességének 1/4-ére volt hatással. ...1969 nyarán a Szovjetunió kommunista pártja és a Szovjetunió minisztertanácsa jóváhagyta a csernobili atomerőmű építésének költségvetését. Mint kiemelt fontosságú beruházás szinte azonnal megalakult a csernobili atomerőmű igazgatósága. Annak ellenére, hogy az erőmű első alapkövét csupán egy évvel később rakták le. Mindezzel egy időben elkészültek az erőműben dolgozók számára kialakított várostervei is, mely akkor még névtelen volt, csupán papíron létezett. A város alapítása 1970. február 4-én történt meg. Néhány héttel később pedig megindult az erőmű nagyszabású építése is. Az élet megindult az addig elhagyatottnak tűnt vidéken. Hirtelen 10 emeletes házak nőttek ki a földből. Termek, diákszálló, posta és egyéb adminisztrációs épületek létesültek az akkor még mindig névtelen településen. 3 kilométerrel távolabb egy monumentális épületegyüttes is egyre magasabban tört az ég felé, mely magában hordozta a világtörténelem legnagyobb katasztrófáját. Az addig névtelen település végül 1972. áprilisában a közelben lévő folyóról a Pripyat nevet kapta. Az emberek pedig megérkeztek a Néma városba. Színt és életet vittek a hangtalan falak közé. 10 000-ek érkeztek a jobb élet reményében az akkori Szovjetunió egyik legtökéletesebb és leggazdagabb városába, melyben olyan luxusra leltek, amiről korábban nem is álmodhattak.
Az utcákat gyerekzsivaj töltötte meg. Számukra az első iskolát még az év decemberében megnyitották. Később azonban több óvoda, iskolák, középiskolák is épültek. Az emberek szerencsésnek érezték magukat, hogy részesei lehetnek annak a csodának, amit Pripyat és az erőmű biztosított számukra. A világverseny és a bizonyítási kényszer hatására hihetetlenül rövid, kicsivel több mint 3 évvel a tervek bemutatása után a Szovjetunió energetikai minisztériuma döntött. 2 éven belül, 1975-ben üzembe helyezik az erőművet. Annak ellenére, hogy ezt a határidőt szinte lehetetlen volt betartani. Az üzembe helyezéshez azonban nem volt elegendő erőforrás, és a terület sugárbiztonsági ellenőrzésére sem volt kapacitás. A határidőt azonban tartani kellett. Így 1975 nyarán az erőmű igazgatósági döntése alapján megkezdték az üzembe helyezés előkészítését. A munkások 3 műszakban dolgoztak, hogy tartani tudják a tervet. De így is csak 1977. augusztusában sikerült üzembe helyezni a csernobili Vladimir Iljics Lenin atomerőmű 1-es blokkját. Néhány éven belül pedig elindult a 2-es és a 3-as reaktor működése is. Eközben Pripyat már városi rangot kapott, az élet pedig mesébe illő volt. A kommunista éra talán egyetlen kisvárosa Pripyat volt, ami felszereltségében és gazdagságában a nagyvárosok színvonalával vetekedett. A lakók semmiben nem szenvedtek hiányt. Kórház, mozi, kikötő, színház, bevásárlóközpont, cukrászda, szálloda, uszoda és vidámpark is épült az ott élőknek. Piros ladák, biciklik, kislányok, akiknek a hajába fehér mosni van kötve. Egyedül egy dolog volt, ami nem épült az emberek számára. Pripyatban ugyanis soha nem volt templom. A városban élő közel 48 000 fő nagy része az erőműben dolgozott, annak ellenére, hogy képzésben nem részesültek. Pripyatban élők átlag életkora 20 és 40 év között volt. A fiatalok megtiszteltetésnek érezték, hogy az atomerőműben dolgozhatnak, sokan magas pozícióban, annak ellenére, hogy nem ismerték sem a rendszer működését, sem pedig a mögötte húzódó ismeretlen veszélyt, a sugárzást. 1982. szeptemberében történt üzemzavar során az 1-es reaktorban dolgozókat jelentős sugárterhelés érte, amikor az egyik technológiai csatorna eltört. A szellőző rendszeren már ekkor került nukleáris szennyezőanyag a levegőbe. Ezt az apró hibát azonban a munkások sugármentesítéssel orvosolni tudták. Ekkor még úgy tűnt, hogy a sugárzás nem veszélyes az ember számára, hiszen azt kordában lehet tartani. Ezért 1 évvel később, 1983. novemberében megkezdték a 4-es reaktor üzembe helyezését is. Az első fűtőelem letételével egy visszafordíthatatlan folyamat vette kezdetét, mely több millió ember életére volt hatással, és közel 100 szellemvárost hagyott maga után. A grafitmoderátoros, azaz az RBMK típusú atomreaktorokat a szovjetek fejlesztették ki. Napjainkban már döntően a biztonsági kockázata miatt elavultnak számít a konstrukció, és Oroszországon kívül sehol nem üzemel már ilyen reaktor. Az erőmű hiányosságai már közvetlenül az építés után előtérbe kerültek, ezeket tesztekkel próbálták meg kiszűrni. Ilyen teszteket egyedül a csernobili atomerőműben végeztek, és a végzetes éjszaka előtt már 3-szor próbálkoztak teszteléssel, de mind kudarccal végződtek. A 4. tesztet 1986. áprilisára tervezték a reaktor 4-es blokkjában. A teszttervezetét a reaktor üzemeltetési főmérnökének helyettese, az akkor 55 éves Anatolij Sztyepanovics Gyatlov készítette. ...1986. április 25-én pénteken nem sokkal éjfél után elindult a tesztek előkészítése. Csökkenteni kezdték a reaktor teljesítményét, majd csaknem 12 órával később kikapcsolták a zónaüzemzavari hűtőrendszert. Mindezt a reaktor délutános műszakja intézte. Éjjel 11 óra után pedig még ugyanez a műszak megkezdte a reaktor leállítását. Ez alatt Pripyatban az éjszakai műszakban dolgozók elindultak az erőmű felé, hogy éjfélkor megkezdjék a műszakjukat.
A reaktor vezérlőjébe is megérkeztek az éjszakai dolgozók, akik a lassan 24 órája zajló teszt előkészületeiről semmit sem tudtak. Az erőmű melletti városban az anyák lefektették gyermekeiket, akik izgatottan készültek a közelgő május 1-ére, hiszen akkor ünnepélyes keretek között végre átadják a hőn áhított vidám parkot. A fények lassan kialudtak a házak ablakaiban, Pripyatyra lassan csend és sötétség borult. Sötétséget csupán a kivilágított erőmű törte meg, ahol szombaton éjfélkor a reaktor teljesítménye már csak a kritikus 24%-on üzemelt. Hajnali fél egykor azonban a reaktor instabilá vált, de azt az ott dolgozók még korrigálni tudták átmenetileg. Annak ellenére, hogy az erőmű már ekkor időzített bombához hasonlított, a dolgozók megkapták a parancsot a teszt elvégzésére, ami így 1986. április 26-án hajnali 1 óra 22 perckor kezdetét vette. Az erőmű vezérlőjében lévő operátor észlelte a bajt, de a tesztet folytatni kellett, ezért a reaktor újra instabilá vált. Az operátor annak ellenére, hogy cselekedetével komoly büntetésre számíthatott, 1,5 perccel a teszt megkezdése után megnyomta a reaktor vészleállító gombját. De már késő volt. A biztonságvédelmi rudak tervezési hibája miatt nem tudták teljesíteni a feladatukat, így a reaktor teljesítménye másodpercek alatt a 10-szeresére nőtt, és hatalmas mennyiségű gőz szabadult fel. A fűtőelempálcák széthasadtak, a hűtőrendszer fala pedig felnyílt. A reaktorban lévő óriási mennyiségű víz a hő hatására másodpercek alatt elpárolgott. A gőz nyomása pedig szétrobbantotta a reaktort és a körülötte lévő betonárnyékolást, mely a sugárzástól védte a környezetet. Ebben a pillanatban a kirobbanó vízgőz a forró grafittal és az erőmű levegőjében lévő anyagokkal hidrogéngázt termelt, ami a zóna felnyílása után oxigént kapott. Az L1 2 perccel a teszt indítása után hajnali 1 óra 24 perckor bombaként robbant be. Ezzel a pillanattal indult a történelem legsúlyosabb nukleáris katasztrófája, hiszen a robbanás során radioaktív anyagok óriási mennyisége került a környezetbe. Pripyatyban az emberek nagy része a robbanásra ébredt, mely a házak falát is megremegtette. Többen azt hitték, földrengés történt, ezért kiszaladtak az épületekből. Ekkor látták meg, hogy az erőmű több méteres lángokkal ég. Az éj sötétjében pedig egy, az elmondásuk szerint csodaszép, világos lila fénycsóva emelkedett az ég felé. 1986. április 26-ai szombat igazán meleg tavaszi napnak indult. Pripyaty 15 000 gyermeke elindult az iskola felé, míg a város többi lakója szintén megkezdte a számukra átlagos napot, miközben a város épületei és növényzete már magába szívta a halálos sugárzást. Láthatatlan sugárzás. A rendőrség nem sokkal később útlezárásokkal akadályozta meg, hogy a veszélyes zónába bárki be és kiléphessen. A lakók védőruhás embereket láttak, ami félelemmel töltötte el őket, és gyanakodni kezdtek, hogy valami súlyos dolog történhetett. Többen megpróbáltak elmenekülni a városból, de mivel az utakat lezárták, ezt a környező erdőn át tették meg. A Pripyatyban húzódó erdőség később a Vörös Erdő nevet kapta arról, hogy a robbanás után a fenyőfák piros színt kaptak az őket ért hatalmas mennyiségű sugárzás miatt. A fák azon a pénteki éjszakán az első és leghalálosabb részecskefelhőt szívták magukba. Az erre menekülőknek esélye sem volt. Pripyaty azon a bizonyos napon megszűnt létezni. A gyerek zsivajt felváltotta a halotti csönd. Az évek során a természet visszahódította az ember által elfoglalt területeket. A valaha virágzó város szellemvárossá vált. Ma már csak üres falak mesélnek. Megmutatják, mi történt azon a bizonyos éjszakán, ami után teljesen megváltozott az életük. A robbanás időpontjában sokan dolgoztak az erőműben. Férjek, apák,
akiket már hiába vártak haza szeretteik. A robbanás nyomait ma már egy szarkofág takarja el, alatta azonban a mai napig ott a pokol, ami még most is hatással van az emberekre. Hiába fedték el a nyomokat, emeltek az ég felé egy monumentális koporsót. Az a néhány másodperc sok millió ember életében örökre nyomot hagyott. Что 33 éve azonban nem volt még szarkofág, csupán egy lángoló reaktor, amit a robbanása után nem sokkal több száz tűzoltó vett körbe. Éjszaka érkezett a riasztás, azt hitték, csupán egy átlagos oltáshoz indulnak. Az erőműben dolgozók és a tűzoltók is halálos mennyiségű sugárterhelést kaptak. 40 mentő azonnal meghalt a sugárzástól. A gyors halál talán megváltás lehetett számukra. A sugárbetegség ugyanis lassan, alattomosan öl, a halálhoz vezető út pedig kegyetlen fájdalommal jár. Minél nagyobb a sugárzás mértéke, az emberi szervezet annál gyorsabban reagál az őt ért behatásra. Kezdetben csupán rosszullét jelentkezik, mely szédüléssel, hányingerrel járhat. A néhány napig tartó hasmenés és hányás levertséggel párosul. Előfordulhat koncentrációzavar is, majd a beteg jobban lesz. Ekkor a sugárfertőzött azt hiheti, hogy gyógyul, hiszen jobban érzi magát. A tünetei elmúlhatnak, de legalábbis enyhülnek. Ez alatt azonban a szervezetében már megindult a gyilkos folyamat. Az immunrendszer legyengül, majd teljesen leáll. A bőrön égési sebek jelentkeznek, melyek egyre nagyobb felületen terjednek szét. A vérzősebek pedig bárhol kialakulhatnak, mely mellé már csillapíthatatlan láz is párosul. A csontvelő már nem tud vörös vérsejteket termelni, az érrendszert szinte felemészti a sugárzás, hasonlóan a belső szervekhez. A beteg pedig ekkor még tudatánál lehet. Majd kómába esik, és beáll a halál. A teszt szinte felismerhetetlenné válik, és továbbra is életveszélyes sugárzást bocsát ki magából. Percek alatt súlyos sugárzást szenvedett tűzoltókat ide, a Pripyatyi kórházba vitték. Ruháik a mai napig a kórház alagsorában vannak, megközelíteni sem lehet azokat. Életveszélyes sugárzást bocsátanak ki a baleset után is. Az elhagyatott kórház épülete ma már szinte észrevehetetlenül megbújik a hatalmasra nőtt fák között. Már korán sem hasonlít a korábban modern eszközökkel felszerelt egészségügyi épületre, melyben számos pripyatyi kisgyermek is született. A csodás élet és a számos gyermek születésének helyszíne, mely az akkor itt lévő szülők legszebb perce volt, most halott. A buja ajnövényzet között csupán egy rozsdás szülőszék emlékeztet a születés és az újjászületés misztériumára. A szék hátlapján pedig egy gyermekét ölelő anya lelke elevenedett meg a számunkra. De 1986. április 26-án itt, ahol most a repedezett beton között térdig érő növényzet burjánzik, mentőautók sora állt, hogy a Csernobilból érkező sugárfertőzött betegeket ellássák. Sikertelenül. Hiszen az itt dolgozó orvosok és nővérek nem ismerték a sugárfertőzés tüneteit, nem voltak felkészülve a betegek ellátására. Puszta kézzel érintették meg a tűzoltókat és az erőműben dolgozókat. Így a segítőkezek is halálos dózist kaptak. A kórház dolgozói pedig a betegekkel együtt versenyt futottak az idővel, az elkerülhetetlen halál felé. A sérülteket ezután a moszkvai kórházba vitték, ahol napokon belül meghaltak. Életveszélyes sugárzással feltöltött testüket ólomkoporsókba tették, majd egy névtelen területre szállították,
ahol betont öntöttek rájuk. Annak ellenére, hogy egyre több sugárfertőzött érkezett a kórházba, Pripyat városában pedig a békésnek induló napot a félelem váltotta fel. Csupán fél nappal a robbanás után indult el a hadsereg különleges egysége Csernobilba, hogy elvégezzék a sugárzásméréseket, melyből megtudhatták a radioaktivitás pontos értékét. A halálos sugárdózis mértéke 500 röntgen körüli 5 óra alatt. A robbanás után a 26-ai este megérkezett mérési adatokból pedig kiderült, hogy egyes helyeken a sugárzás mértéke meghaladja a 20 000 röntgen per órát, az atomfelhő pedig elindult Európa felé. A reaktor robbanásakor a radioaktív anyagok 1,5 kilométer magasságba emelkedtek a levegőben. A délkeleti szél a radioaktív felhőt Skandinávia felé sodorta, majd átrepült felette és visszafordult Ukrajna irányába. A második halálos felhő pár nap elteltével már beborította egész Európát. Néhány nappal a baleset után Írországban többször is radioaktív eső esett. A radioaktív felhő pedig néhány óra alatt elérte az Egyesült Államok keleti partvidékét is. Ma nincs olyan hely a világon, ahová a Csernobilból származó radioaktív anyagok ne jelentek volna meg. A nukleáris szennyeződéssel teli felhő ugyanis körberepülte a világot. Erről azonban Csernobilban semmit nem tudtak, és igyekeztek minél kevesebb hangot adni a balesetnek, még az ott élők körében is. Miután a bizottság megszerezte a tényleges sugárzási adatokat, több vezetőségi tag is helikopterrel közelítette meg a reaktort. Csupán fél nappal a robbanás után tudatosult bennük, hogy a 4-es blokk megsemmisült. Az eredeti felvételeken látható felvillanó fények a sugárzás jelei. A 26-ai éjszakán született meg a döntés, hogy az erőmű 10 kilométeres körzetét evakuálni kell. Erről azonban a pripyatyi lakosságot nem tájékoztatták. Csak 27-én vasárnap tudták meg, hogy átmenetileg ugyan, de el kell hagyniuk a várost. A katonák védőfelszerelésben az utcákat és az épületeket mosták. Amikor 36 órával a robbanás után, 1986. április 27-én 13 óra 10 perckor felhangzottak a pripyatyi emberek addigi életének utolsó mondatai. Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти A folyamatosan ismétlődő felhívásban nem esik szó a sugárzásról és annak mértékéről. Azt azonban többször is hangsúlyozták, hogy a kitelepítés csupán átmeneti. A lakók csupán az irataikat és egy táskányi személyes holmit vihettek magukkal. Arra azonban felhívták a figyelmüket, hogy a lakásaikban zárják be az ablakokat, és zárják el a vízcsapokat. Просим соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации. 40 perccel az első felhívás elhangzása után lakók megmaradt életükkel a kezükben felsorakoztak a házaik bejárata előtt. Ezután Pripyat utcáira begördültek a kitelepítést végző első buszok. Összesen 1225 busz, 360 teherautó és egy 1500 személyes vonatszerelvény érkezett, ami az ott élők nagy részét örökre elvitte a városból. Csupán az emlékek maradtak a sugárzó épületek között. Délután 2 órakor, 50 perccel a hangos bemondó vészjósló üzenete után 20-as csoportokba rendezett autóbuszrajok, teherautók kíséretében 10 perces időközönként viszik el a kétségbe esett embereket az ismeretlen felé. A lakosság ugyanis a buszok végállomását nem tudta, csak azt, hogy elhagyják a várost.
Sokan a buszok ablakából sírva tekintettek vissza arra a városra, ahol életük legszebb éveit töltötték, ahol szerelmek szövődtek, gyermekek születtek, boldog családok élték a mindennapjaikat. A távolodó város képe egyre kisebbé vált a szemük előtt, majd teljesen a semmibe veszett. Ott hagytak mindent, az életüket, az emlékeiket és a reményt. Csak a szeretteik ültek mellettük a buszon, miközben könnyek hullottak a szemükből, és a halálos sugárzás, ami még most is körbeölelte őket. 1986. április 27-én délután 4:30 a kitelepítés befejeződött. 2,5 óra kellett csupán, hogy csak nem 50 000 embert evakuáljanak. Bár a városra ráborult a csönd, a némaságot azonban hamarosan megtörte annak a 200 000 likvidátornak a hangja, akik az életüket kockáztatták azért, hogy megfékezzék a láthatatlan sugárzást.